99-nek a második felében volt az, amikor egy hatalmas nagy törés történt az MNA és a úgymond bőrfejűek között. És ugye már ez a törés volt egy olyan akadálya, hogy 2000-es becsületnapját azt újra szervezzük. Nem volt meg az az egység, ami addig megvolt. Tehát nagyon nagy bizalmi válságba került az egész mozgalom. 2000-ben békésen tartottunk februárban egy megemlékezést. Ott néhány barátunk tartott emlékbeszédet, illetve egy koncert volt magyar és szerb zenekaroknak a részvételével. 99-ben történtek után, illetve ennek a hozadéka az lett, hogy gyakorlatilag néhány éven keresztül nem volt becsületnapja megemlékezés, nem lehetett becsületnapja megemlékezést tartani. Egyébként ezt olyan dolgokkal lehetetlenítette el többek között az éppen regnáló, akkor elsőként regnáló, ezt is ki kell emelni, hogy ugye ez egy Fidesz kormányzat ideje alatt történik mindez, már a Wikiklubos támadás is, illetve az azt következő években, hogy nem lehet megemlékezéseket tartani. A Kapisztán teret például úgy oldották meg, hogy minden évben a Hadtörténeti Múzeumnak ott egy ilyen nyílt kiállítást rendeztek, és ezáltal oda rendezvényt bejelenteni nem lehetett. Az alapítvány a megemlékezéssel az esetleges szélsőséges demonstrációkat is ki akarta védeni. 99-es becsületnapja után, a 2000-ben már előre, amikor szerettük volna beadni az engedélyeket, akkor mondták a rendőrök, hogy erre most nem lesz lehetőség. Ugyanis Göncz Árpád, meg Nagy Gábor Tamás, az első kerület akkori fideszes polgármestere, lefoglalták az egész Budai vár területét. Tehát nem lehetett semmilyen rendezvényt megtartani. A szervezők február elejére ismét kértek engedélyt, ezt azonban nem kapták meg. De csak azért, mert az önkormányzat már jó előre lefoglalta magának a területet, nem pedig azért, mert a felvonulók szélsőséges nézeteket vallanak. 2000-ben viszont, ugye a Budai várba már nem mehettünk, de viszont a kormány szervezésében megtörténik az első hivatalos megemlékezés a Budapest ostromában meghalt katonák emlékére. Rájuk emlékezett a Honvédelmi Minisztérium és a Budai Önkéntes Ezred a Vérmezőn, a Magyar Ellenállók és Antifasiszták Szövetsége pedig a várban. Tehát valahol a rendszernek fel kellett, hogy vállalja, és kénytelen volt felvállalni. Úgyhogy valahol egy szinten én azt mondom, hogy ebbe is győzelmet arattunk. Amit mi így próbáltunk így a semmiből megalkotni, meg életre hívni, hogy erre azért volt igény. Tehát ez így benne volt a magyar emberekben. Nagyon sokan elgondolkoztak azon, hogy akkor ténylegesen mi is volt a Budapest ostrománál, vagy mi történt ott valójában, és tényleg akkor a hadtörténelem miért nem foglalkozott ezzel a kérdéskkel? Mi van a katonákkal, mi van a hősökkel, mi van az áldozatokkal? Miért nincs erről tényleg hivatalos állami állásfoglalás? Mi az, hogy a neonácik kisajátítják ezt, és mi az, hogy a neonácik kezdik ezt az egész kérdést boncolgatni? Tehát elértük azt, hogy igenis, akkor most már foglalkozni kellett ezzel, és a Honvédelmi Minisztérium csinált egy nagyon igényes és szép megemlékezést. Na de minket sem olyan fából faragtak, hogy ezt így föladjuk, meg hogy elfogadjuk ezt a tényállást, ezért akkor jött létre az úgymond a kitörés emléktúra. Tehát akkor azt mondtuk, hogy kicsit így száműző lettünk a hegyekbe, és megszerveztük az első ilyen emléktúrát, nagyon szűk baráti körben, tehát ezen nem voltunk hosszan. 2000-ben ugye a hatalom már betiltotta a becsületnapját, és akkor jött az az ötlet, hogy a kitörés emléktúrát létrehozzuk, ahol gyakorlatilag a Budai várból elindulva végigjártuk a kitörő hősöknek a menetét. Ilyen nyilván forradalmi lépés volt, hogy ha nem emlékezhetünk meg, akkor járjuk végig a hősök útját, és akkor 2000 februárjában, most a napra már pontosan nem emlékszek, de ugye minden is le volt zárva a városban, nagyon rettegtek, hogy bárhol is neonácik megjelennek, és akkor mi nyilvánvalóan egy ilyen mondom ösztönös lázadással elindultunk neki a budai hegyeknek egy ilyen 30 fővel körülbelül, és megpróbáltuk teljesíteni, tehát teljesítettük is, de végigmenni a kitörés útvonalát. Ami még így érdekesség lehet, hogy a rendőrség az mélyen követett minket az erdőbe, és egy ilyen
5-6 kilométer után rájöttek, hogy ez a terep nem nekik való, és akkor feladták a kísérletet, a küzdelmet, de viszont Zsámbékon meg szintén már ott vártak minket. Csak amíg a Bécsi kaputól a Szent János kórházig eljutottunk, minimum 3 igazoltatás volt. De ugyebár nem volt semmi törvénybe ütköző, túrázik 10, majdnem 20 fiatal magyarok, hát ugyebár zsebeket kipakolni, mi van a hátizsákban. Nyilván hegyekben már nem jöttek be, de valahogy úgy le tudtak bennünket követni, és rendesen csinálták, hogy amint egy aszfaltos útra érkeztünk, egy 10-15 percen belül már mögöttünk volt a rendőrkonvoj, és így kísért bennünket végig. Amint a Szántóföldre értünk, erdőbe kerültünk, akkor megint ugye eltűntek, de amint a járható aszfaltos úton voltunk, már ott voltak mögöttünk, és egészen a célig kísértek be. És akkor így végül is megvolt az első túra, és utána ezt egyre jobban próbáltam úgy összeállítani, hogy minél több katonasírt és minél több olyan lövészáró bunkerrendszert érintsünk, ami érdekes és tényleg autentikus, történelmileg hiteles helyszínt érintsünk. Mert ugye 2001 vagy 2, már pontosan nem emlékszem, de már csináltuk is a következőt. 2005-ben volt talán az, amikor már tényleg egy elég emberes létszám, tehát egy ilyen közel 100 fő teljesítette, azt hiszem, tehát elég el tudtuk fogadtatni úgymond ezt a fajta rendezvényt is az érdeklődőkkel, vagy az eszmének a híveivel. Hát hiába próbálják ellenségessé tenni, meg ellene hergelni az embereket, ilyen megmondó embereknek megcímkézni. Nagyon sok ember átérzi, hogy tényleg ez miről szól. Aki eljön, a személyesen meggyőző, tehát arról, hogy ilyen szép embert próbáló megemlékezés, mert valamilyen szinten ez az. Tehát ez több, mint egy túra, ez egyben egy megemlékezés is, egy emlék. Most vagy soha, kezdődjön a kitörés, az ostromgyűrűn van még egy kicsirés. Egy baromnyi ősz, csak kijutott talán, de a többségnek csak egy jutott, ősi halál. Kitörés, kitörés, kezdődjön a kitörés. Tehát gyakorlatilag 1999 után 4 év telik el úgy, hogy nincsen központi becsületnapja megemlékezés. Nyilván helyi szinten egyébként nagyon sokan országszerte emlékeztek meg különböző világháborús emlékeknél, síroknál, katonasíroknál. A hungarista fiatalok azokra a budai váratvédő magyar és német katonákra emlékeztek, akik 56 évvel ezelőtt életüket veszítették, miközben megpróbálták áttörni a szovjetek által vont ostromgyűrűt. 2003 volt az első alkalom, amikor újra becsületnapja megemlékezés, és ez ugye a Földművelésügyi Minisztérium oldalában vagy mellett sikerült az akkori rendezőknek erre engedélyt kapni. Egy olyan 3-4 évig akkor esély se nagyon volt rá, hogy újabb megemlékezés legyen. Utána ugye jött az arcvonal első szakadása, és végül 2003-ban próbálkoztunk akkor már a Vér és Becsület Kulturális Egyesület égisze alatt megrendezni a megemlékezést. A Vér és Becsület Egyesület szerint valóban lesz egy rendezvényünk a jövő hónapban. Február 1-én a német katonák és a magyar nyilasok kitörési kísérletének évfordulóján a budai várban megtartják a Becsület napjának nevezett ünnepséget, amire már rendőrségi engedélyük is van. Tudni kell, hogy egészen a dicsőséges áprilisi nagyfülke forradalomig, illetve annak folyamányáig Magyarországon Európa egyik legliberálisabb gyülekezési törvénye volt, ez a 89 évi 2-es vagy 3-as törvény. Ami, akkoriban az úgynevezett rendszerváltás idején, amikor ez megszületett, ez egy emblematikus törvény volt. Szóval ez jelképezte, hogy na itt már tényleg marha nagy szabadság van, és mindenkinek minden szabad. És ennek a törvénynek egy előzetes tiltási oka volt, ez a bizonyos 8. paragrafus, ami
Tény és való, hogy egy gumiparagrafus, mert ő úgy szólt, hogy ha a közlekedés más útvonalon nem biztosítható. A hatalom, hogyha akart, akkor tudott visszaélni a 8. paragrafussal is rendesen. Hát ugye a Budai Várban ugye elég szerény a tömegközlekedés, ugye kevés villamos, metró, meg trollibusz jár arrafelé, de mégis sikerült ráhúzni, hogy hát ott mi felvonulunk, hát ott aztán tényleg Budapest közlekedési káoszba fog fulladni, és vége lesz a világnak, mindenki gyalog fog járni. Az a lényeg, hogy ezt a bizonyos 8. paragrafust, ezt azért könnyebb volt megkerülni. És hát persze először mi is a Várba igyekeztünk, mert az az autentikus helyszín. Ott természetesen oda nem engedtek minket, aztán hát körülbelül olyan 7-8 alkalommal kellett bejelenteni a rendezvényt, még végül 8-ra a Földművelésügyi Minisztérium előtt elfogadták. Ez minden egyes bejelentés végigjárta a maga kis jogi útját, tehát megkaptuk a tiltó határozatot, azt én megtámadtam a közigazgatási bíróságon. Közigazgatási bíróság az meg mindenben a rendőrségnek adott igazat. Nem tudom, valamiért a 8. alkalommal, a 8. bejelentéssel malacon volt, mert akkor meg nekem adtak igazat, és megsemmisítették a tiltó határozatot. 5-szörre kapott engedélyt a Vér és Becsület Kulturális Egyesület. A szervezet február 15-én a Kossuth téren tarthat megemlékezést. Csak ugye ott volt egy Vér és Becsület Kulturális Egyesület nevű szervezet, aminek a keretébe mentek ezek a úgymond szervezkedések, és akkor nagy csodálkozásra, de összejött ez a 2003-as Becsület napja, ugye nem azon a helyszínen, ahol szerettük volna, nem olyan keretek között, amit szerettünk volna, és nem olyan sok ellentüntetővel, mint amit vártunk. Az első Orbán kormány idején a Fidesz részéről volt egy olyan kijelentés, hogy amíg ők hatalmon vannak, addig ők nem fogják engedélyezni magát a Becsület napját, és ezt olyannyira be is tartották, hogy 2003-ig nem volt lehetőségünk megtartani a Becsület napját. Az azért úgymond a baloldali kormányoknak a becsületére irandó, hogy egyrészt nem nagyon babrálták a gyülekezési törvényt, másrészt igyekeztek többé-kevésbé betartani. Tehát, hogyha a törvény alapján nem tudták megtiltani a rendezvényt, mert valahogy mégiscsak a bíróságon átnyomtuk, mert már a bíróság is belátta, hogy annyira abszurd a tiltási jog, hogy hülyeség, akkor üsse kavics, hát csinálják. 2003. februárjában a Kossuth téren sikerült ismét összehozni a Becsület napját. Hát egy eléggé eldugott részen tudtunk megemlékezést tartani, viszont annál nagyobb volt az érdeklődés. A rendszer és a média segítségével sikeresen ránk engedték az ellentüntetőket. Tőlünk körülbelül egy 60 méterre lehettek elzárva, egy kordon van, és addig, amíg mi tisztelettel adóztunk a hősök emlékével kapcsolatban, addig ők a túloldalon őrjöngtek. Eléggé szánalmas volt maga a látvány, de ennek ellenére egy nagyon jó megemlékezés sikerült összehúzni 2003-ban. 2 demonstráció egy helyen. Az egyik oldalon a Mazsihisz által meghirdetett csaknem 1000 fős ellentüntetőkből álló tömeg, míg a másik oldalon az ügyészség által korábban megszüntetni javasolt Vér és Becsület Kulturális Egyesület tagjai. Miközben a bőrfejűek a német katonákra emlékeztek, az ellendemonstráció résztvevői megkiabálásokkal és hangos füttyel fejezték ki nem tetszésüket. Dominak a lelkiismeretes munkájának köszönhetően valahogy ki tudta harcolni azt, hogy kapjunk egy területet, és akkor ugye ott a Földművelésügyi Minisztérium mellett.
és akkor is egy óriási médiahisztéria kísérte az egész rendezvényt. Módosítani kell a törvényeken ahhoz, hogy meg lehessen akadályozni az új fasiszta rendezvényeket. Módosítani kellene a gyülekezési törvényt, mert jelenleg korlátozottak a lehetőségek a szélsőséges neonáci rendezvények megakadályozására. Akkor egyébként ellenünk a hídgyülekezete mozgósított nagyon komoly erőkkel, ugye ők szerveztek is egy ellentüntetést velünk szembe. Hát a konkrét emlékem ugye a rendezvényről az, hogy én először ott szólaltam fel. Az volt az első ilyen nyilvános felszólalásom. Innen a véráztatta Budapest földjéről erkölcsi forradalmat hirdetünk, hogy megalkossuk a tisztaság, tisztesség és a tisztelet világán alapuló, nemzeti alapon álló erős szociális háttérrel rendelkező népjóléti államunkat. És ami nagyon érdekes, hogy ahogy jöttünk fölfele Gyulára Pestről, vagy Gyuláról Pestre, az M5-ösön frontálisan egy marha nagyot ütköztünk. És úgy küldtek le értünk Pestről egy kocsit, ami vitt fel a rendezvényre. És a kocsiból kiugorva rohantam fel a színpadra, és akkor ami vele fér, tudod? És én akkor hirtelen nem is láttam át, hogy most mi van, hogy van a túloldalon, akkor döbbentem meg, hogy iszonyatos mennyiségű. Hát szerintem egy 2000 ember legalább volt ezekből a hídgyülekezetes kreténekből, meg hát mindenféle ilyen antifasiszta, kommunista, meg minden ilyen hasonló söpredék, tehát ott egyébként borzasztó igénytelen magatartást tanúsítva. Nagyon sok ember számára, attól függetlenül mi voltunk démonizálva, a fegyelmezettségünkkel és a szervezettségünkkel mi vittük el az elismerést. Ugye, mert ezeknek a gyűlöletük olyan magas szinten kitárulkozott, hogy ezek az idióták még a himnuszt is kifütyölték. Tehát, hogyha ugye a propaganda értékét nézem a dolgoknak, akkor ezt bőségesen megnyertük. Minden szempontból. Még az ott jelenlévő rendőri erők is emlékszem, hogy nekünk gratuláltak, és mondták, hogy az söpredék csúly, amit a túloldalon csinál, az elfogadhatatlan. Úgy az első benyomásom az a meglepődés volt, hogy egy alapvetően kegyeleti célú megemlékezésre minek megy ki valaki ordibálni. A halott ellenség nem ellenség. Megérdemli a kegyeletet, a tiszteletet. Ez egy olyan alapvető emberi dolog, hogy amikor a leszármazottaik, a közösségük tagjai rájuk emlékeznek, akkor nem dugom oda a pofám, és nem csinálom a balhét. És ez nem politika, ez emberi dolog. És ez az emberség belőlük hiányzik. Mert akinek se istene, se hazája, az annak gerincese meg erkölcsese nagyon nincs. Volt ott egy emblematikus figura, egy izraeli zászlóval rázta a kordont és artikulátlanul üvöldött a himnusz alatt is, mert neki az se tetszett. Isten van benne, meg magyar van benne, hát a szöveg többi részére nem emlékszik, de ez biztos valami fasiszta dolog. Nyilván a Mazsihisz azért is szervezte meg ezt az ellentüntetést, hogy hergeljenek minket. Úgy gondolom, hogy nem sikerült elérni azt, amit ők szerettek volna. Mindenki higgadtan kezelte azt, hogy ők állatmódjára bonyítanak, üvöltöznek a túloldalon. Természetesen valahol egy idegesítő dolog volt, de higgadt fejjel kezeltük a dolgot. Nem volt semmiféle konfliktus helyzet, és emlékeim szerint volt egy megjegyzésem feléjük, ami egy teli találat volt, ahol a mi voltukat nagyon jól jellemeztem egy mondatban. Ez valahol egy szállóigévé is vált a későbbiekben ez a momentum. Tudatnunk kell a túloldalon lévő vörös csürhével, hogy mi nem vagyunk nácik, nem vagyunk fasiszták, mi magyar hungaristák, nemzeti szocialisták vagyunk. Meg kell nézni azt, hogy milyen rendben álltuk ide föl. Meg kell nézni azt, hogy a söpredék a túloldalon hogyan viselkedik. Mi magyarok vagyunk, és magyarok leszünk, mit halálig! Szerintem az megint egy történelmi esemény
volt, hogy a Gyárfásnak a műsorában 2 neonáci szerepelt, és ugye első ilyen kérdezőnek a Lakatté Károlyt fogtuk ki, és hát ugye a Lakatté Károly az leginkább, mint ugye sportriporter, meg hát ugye sporttal kapcsolatban ugye vált híressé, meg hát igazából mint kitűnt, tehát ugye a közélethez ő nem nagyon ért, és inkább a sportvilágában tud jobban eligazodni, és hát a Domival nagyon legyaláztuk. Nem tudott mit kezdeni velünk, mert ő magán látszott, hogy atya úristen, ebben a fanatizmusra nem tud mit kezdeni, tudod, és ott bólogatott mindenre. A társadalmi támogatottsághoz annyit szeretnék hozzászólni, amit az előbb kérdezett, hogy nyilvánvalóan ez megnyilvánul, főleg a fiatalság részéről is keresik az egészséges eszmeiséget. A gyűlölet csak a nem mondja komolyan, ezt maguknál találják meg. De ez csak is nálunk. Ezt nyilvánvalóan tudom állítani. Mi a katonai helytállást, a hazaszeretetet és az eskühöz való hűséget állítjuk a fiatalság elé példaként. Mi az áldozatokra emlékezünk, nem csak a kitörés áldozataira, hanem azokra, akik a budapesti ostrom során meghaltak. Ez egy kegyeleti megemlékezés lenne, végül is nem egy demonstráció. És a Waffen-SS mellett még el kell említeni azt is, hogy ezek az erők Európát és Magyarországot védelmezték a bolsevizmustól. Még egy Fencsik Flóra nevezetű, hát ilyen szerintem szélsőbalos újságíró, a 168 órában írt is egy ilyen cikket, hogy ezt a Lakatté Károlyt ezt azonnal zavarják el a fenébe, mert bement ez a 2 hungarista fiú, és mint kés a vajon úgy mentek át ezen a nyomorult hülyén, aki azon kívül, hogy az összes foci csapat nevét föl tudja sorolni, a közéleti kérdéseket semmit nem ért. Tehát az is egy ilyen, ezek óriási győzelmek voltak akkoriban, mert erre nem nagyon volt példa, hogy ilyen gondolkodású emberek a médiában bármilyen formában is meg tudjanak szólalni. Sikeres kooperációnak hála, ugye megint erőt adott a folytatáshoz, és hát akkor elindult ez az úgymond egy kicsit ilyen mókuskerék, amikor már augusztustól elkezdtünk rákészülni, hogy becsületnapja lesz, adtuk be a beadványokat, próbáltuk a rendőrségen átverni, hogy legyen Kapisztrántér, de hát a Kapisztrántér az egy tabu lett, tehát a Kapisztrántérre talán volt olyan, még egyedül sem mehetett fel, az, aki Bomberbe és Bakancsba volt. És hát ugye nem tudom már, hogy a rendőrök tereltek minket a hősök terére, mert azért a rendőrségi egyeztetéseknél mindig voltak olyan kis infók, meg olyan kis, ők is elszórták úgymond a magot, hogy merre lehetne haladni ebbe a dologba, vagy mi nem lenne nekik nagyon kellemetlen, és akkor hát így alakult ki a hősök tere, ami egy új szakasz volt a becsületnapja életében. Tehát egy új forma, egy új lehetőség. A rendőrségnek egy külön kérése volt, hogy a rendezvény az mindig statikus legyen. Mert hogyha visszanézed az első 3 becsületnapjáról a jó kis kásás VHS felvételeket, ott, ahogy vonul fel a brigád a várba, hát az valami felemenő. És ez nekik vörös posztó. Tehát az volt az egy kérésük, amikor már sikerült odáig eljutni, hogy jó, hősök tere, és már untuk a bíróságot, meg minden, és már ők is megmondták, hogy jó, hősök tere, de vonulás ne legyen. Ezt úgy próbáltuk meg, hogy mondjam, kicselezni, hogy helybe topi volt, tehát ugye körbe volt kordonozva a hősök terénél az ismeretlen katona sírja, és ott volt nekünk kijelölve a kis placunk, de az emberek a kordonon kívül gyülekeztek, és akkor szépen sorba állították az embereket, és akkor bevonultak a kordonba. Szóval statikus is volt a rendezvény, tehát nem volt közterületi vonulás, de ott helyben azért csak volt vonulás. Tehát úgy többé-kevésbé mindenki megkapta, amit akart. No, szóval körülbelül itt lesz a beengedőpont, a rács az valahol itt. Ő a főszervező, itt éppen magánemberként magyarázza,
Hogy néz majd ki szombat délután a Hősök tere? A koreográfiáját tekintve gyakorlatilag nagyjából a forgatókönyv itt a Hősök terén nem nagyon változott az évek során. Volt egy gyülekező, ugye ott a rendőrség egy nagy kordont állított föl a téren, ami kordonon belül volt maga a megemlékezés megtartható, a gyülekező kint volt a kordonon kívül, aztán akkor a kezdés előtt a rendezőség felállította menetoszlopba az embereket, és ugyanúgy dobszóra vonultunk be a kordon közé, és ott vettük föl a megemlékezéshez az alakzatot. A fekete ruhába öltözött fiatalok dobszóra, katonai alakzatban vonultak be a tér középső, kordonnal lekerített részére. A Hősök terén dobszóra, katonás rendben vonultak a hungaristák és a külföldi bőrfejű csoportok tegnap. Katonás rendben vonultak fel a skinheadek a Hősök terén kordonnal körbezárt területre. Ja, hát ugye 2004 és 2009 között azért a becsületnapja egy látványos fejlődésen ment keresztül. Maga a Hősök tere helyszín az méltó volt a becsületnapjához. A kis mobil keresztünkkel ugye meg tudtuk azt a méltóságot adni a kitörő hősöknek, hogy bár nem a várban vagyunk, de mégis volt egy olyan jelleg, ami méltóvá tette. 2005 a számomra az első alkalom, amikor ismét, mint résztvevő részt vettem a Hősök terén, akkor már a Hősök terén megtartott becsületnapja megemlékezésen, és aztán 2006-tól pedig folyamatosan, mint szervezők, rendezők vettünk részt. 2005 az szerintem egy nagyon komoly újra szerveződés ennek a becsületnapja eseménynek, mert ott szintén vannak külföldiek, igen nagy számba, és majd, hogy nem egy 1000 fős létszámmal tudunk felsorakozni a Hősök terén. Tehát az már megint azt mutatta, hogy újra erős ez a program. A beszédek után a Vér és Becsület, valamint a Lelkiismeret 88 csoport és a 64 vármegye ifjúsági mozgalom képviselői is meghosszorozták az ismeretlen katona fejfáját. Többek között az én unszolásomra is a vármegye szervezett keretek között vett részt, és ott a Torockai László és az Agyva Gyula koszorúztak a Hősök terén. Minden szempontból egy nagyon pozitív fejlődés indul be, és évről évre egyre jobban elfogadottá válik, nem csak a nemzeti oldalon ez a megemlékezés, hanem a társadalom számára is. És ugye ezzel egy időben kezdenek a civilek is egyre jobban szállingózni, érkezni a megemlékezésekre, és a kitörés túrának is egyre nagyobb lesz a létszáma. 2004-től magát a megemlékezést sikerült a Hősök terére szervezni. Ott már egy sokkal nagyobb létszámra tudtunk részt venni. Több nemzet gyermeke látogatott el magáról a megemlékezésre, illetve Magyarországról is egyre nagyobb volt az érdeklődés. A 62 évvel ezelőtti kitörési kísérletre emlékeztek a Hősök terén. A feloszlatott Vér és Becsület Egyesület egykori tagjai mellett több európai országból is érkeztek skinheadek. Kordonok között emlékeznek körülbelül 1000-en hungaristák és neonácik. Ugye ekkor már rendszeres volt a külföldi szónokoknak a részvétele, valamint ugye a külföldről ide látogató bajtársak létszáma is már korábban években is említettem, hogy évről évre egyre jobban nőtt, majd ugyan volt ez a pár év kiesés, de utána gyakorlatilag ez folytatódott, és egyre több országból érkeztek gyakorlatilag itt a Hősök terénél már mondhatjuk azt, hogy Európa szinte minden részéről jöttek, nem csak ugye Németországból és a környező országokból, Szlovákiából, Csehország, Szerbia, tehát mindig voltak résztvevőink, Horvátország, Szlovénia, Anglia, skandináv országok, Bulgária, Olaszország, Spanyolország, tehát nagyon sokat fel lehet sorolni. Hungarista tüntetés lesz holnap Budapesten, 1000 embert várnak, köztük angol és német neonácikat. Abból 1000-en voltak a hungaristák és bőrfejűek megemlékezésén a budapesti Hősök terén. Nem csak magyarok, németek, hollandok, angolok és belgák is. Azt mondták, Európa most is ostrom alatt van, de ők megvédik a liberalizmustól. A résztvevőknek a száma az meg hatalmas. Tehát én emlékszem, amikor egyszer több mint 2000 ember volt a Hősök terén, tehát az nagyon-nagyon impozáns látvány volt.
Csaknem 2000-en gyűltek össze Budapesten a Hősök terén a Becsület napjára szervezett megemlékezésre. A külföldi neonácik voltak többségben a Magyar Becsület napján. A szélsőséges rendezvény megtartását ezúttal is tudomásul vette a BRFK. A Petrovszky Attila lehet, hogy mesélte, de ha esetleg elfelejtett, akkor én elmondom, hogy ő egy edzőteremben együtt edzett egy rendőrrel, aki elmondta neki, hogy a múzeumok azok tele voltak rendőrökkel, és az egyik rendőr vezető parancsot adott, hogy a német himnusznál szét kell verni a úgymond tömeget, és azt megtagadták a parancsot a rendőrök, hogy se himnuszat, se máskor ők nem fogják. De szerintem emlékeztek 99-re, és akkor ez egy kicsit így a parancs megtagadásra ösztönözte őket. De ezt így el is tudom képzelni, hisz láttam hasonlókat. 2000-es évek közepe, vagy már inkább második fele, tehát ez 2007-8 körül lehetett, amikor konkrétan az első becsületnapi megemlékezésen ott voltam. Hát előtte voltam már egy pár megemlékezésen, de így, ez a mai napig így előttem van, hogy ugye fényképeket már láttam még a régebbiekről, meg videófelvételeket láttam a régebbiekről, azok is azért komoly benyomást tettek az emberre, de élőben ott lenni ugye több ezer emberrel a Hősök terén, ahol az addig általánosan megszokott körülményekhez képest a szervezők sokkal szigorúbbak voltak. Ugye nagyon komolyan vették azt, hogy álljunk fel a lagzatba, ki hova kerül, és a több ilyen külsőség, hát ez fiatalként hatalmas benyomást tett rám. Ugye akkor azok a régi szervezők újra valahogy így magukénak kérdezték, és akkor elkezdett mindenki együtt dolgozni, és megint kialakult egy olyan, hogy úgy nem nagyon kellett ugrálni, hogy milyen feladatot kilásson, nem? Valahogy aki alkalmasnak tűnt, azt csinálta. Ezekben az években több hónapos háttérmunkát végeztünk megemlékezések előtt, össze kellett hoznunk magának a megemlékezésnek a menetét, a rendezői gárdát kellett felállítani, illetve a szónokokkal kellett egyeztetni, hogy mi az, amiről fognak beszélni. Nyilván nem akartuk azt, hogy itt Magyarországon törvénysértő kijelentéseik legyenek, ami esetleg majd a későbbiekben fekete listára állíthatja a rendezvényt. Ez a rendezvény sorozat ennek a zenes vonalnak egy olyan energiát és erőt adott, egy olyan összekovácsoló ereje volt, ami egy hatalmas lendületet adott az egésznek. Ugye az, hogy ahogy az ember foglalkozott vele, megismerte azokat a heroikus küzdelmeket, amik itt a várban zajlottak, egyre jobban beleásta az ember magát, és őszintén büszkeséggel töltött el, hogy egy ilyen ügyet tud harcolni. Ezek mind egy olyan dolgot adtak az embernek, ami talán egy nagyon erős gerincet adott az életbe is, hogy egy olyan dologért dolgozol, és igazából szinte egész évben dolgoztunk azért, ami februárban meg kellett, hogy valósuljon, mert csak akkor jöhetett létre. Az én szerepem mindamellett, hogy az előzetes szervező munkák, a külföldiekkel való kapcsolattartás mellett az eseményeken egyfajta tolmácsként vettem részt. És akkor én itt úgy a külföldi szónokoknak a beszédeit fordítottam magyar nyelvre, valamint ugye a magyar szónokoknak, illetve a magyar konferenciának a beszédeit angol nyelvre, hogy a külföldi bajtársak is értsék és tisztában legyenek vele. De ezzel egyetemben, ugye ahogy a népszerűsége, vagy a hírneve nőtt ennek a rendezvénynek, mert ugye a saját köreinkben népszerű volt, természetesen az ellenoldalon, az antifáknál és egyéb ilyen úgymond szenzációhajhász embereknél ugye ez annyira nem volt népszerű, és hát ugye megjelentek az első ilyen ellentüntetők,
De hát ugye annyira halványak és annyira jellegtelenek voltak, hogy az eseményt nem tudták megzavarni. Hát igazából mosolyt csartak az arcokra, nem tudták befolyásolni az eseményeket. És akkor még, amit ehhez az időszakhoz megemlítenék, hogy ekkor jelentek meg először az Antifa ellentüntetők is a becsület napján, úgyhogy ez a jelenség is már abban az időszakban kezdődött. Baloldali anarchista fiatalok megpróbálták megzavarni a demonstrációt, amit a rendőrök megakadályoztak. A civilek pedig a kordon mentén álltak föl. Sárga csillagot tűztek a mellükre, és tarkóra tett kézzel hallgatták végig a szózatot. Így tiltakoztak. Ugye azt is le kell viszont itt szögezni, és ki kell hangsúlyozni, hogy gyakorlatilag a legelső becsületnapja megemlékezéstől a most úgymond legutolsóig, amikor még egyáltalán lehetett nyilvános megemlékezést tartani, soha semmilyen rendőri intézkedésre nem került sor a megemlékezéssel szemben, soha semmilyen eljárásra nem került sor, ami a megemlékezés miatt történt volna soha. Tehát mindig, minden egyes alkalommal a törvényes kereteket betartva tartottuk meg a megemlékezéseket. Tehát nagyon nem is volt miért vegzálni minket a hatóságoknak. A média ugye az mindig más kérdés, hát egyértelműen, tehát ők gyakorlatilag mindig is egy követ fújtak, ugye a botrányos cikkek, a botrányos híradó riportok, ugye a riogatás a nácikkal, a társadalomra való ráijesztés, hogy itt micsoda szörnyű dolgok történnek, holott visszacsatolván soha semmilyen törvénybe ütköző nem történt. Hát most az, hogy nekik ez nem tetszik, lelkük rajta. De hát állítólag az ő állításuk szerint itt demokrácia és szólásszabadság van ebben az országban, tehát akkor miről beszélünk? Tehát azzal, hogy népszerűbb lett a rendezvény, az is hozzájárult, vagy az, hogy a rádióba, a tévébe ugye megemlítették ezt a rendezvényt. Emlékszem, egyszer külföldieket kellett valahová éjjel elvinnem kocsival, és ahogy, ezt nem tudom, hogy melyik évben volt, de Hősök terés rendezvény volt, és ahogy jöttem hazafelé, ilyen 4 óra valahánykor, 4 óra 30-kor, mondjuk hajnal 4 óra 30-kor, a Kossuth Rádióban a becsület napján révén a kitörő hősökről, tehát nem a botrányról, meg arról, és teljesen lehidaltam, hogy basszus, hát ilyen van, hogy nem szidják. Ez egy normál, korrekt műsor volt. Maga az ostrom, a budapesti hadművelet, hogy a szovjetek hívták, ez 44. október végén indult el, azzal célra, hogy elfogja Budapestet, a budai oldalt, illetve a korabeli Budapestnek a városhatárát pedig csak 44 karácsonyán lépték át. Tartotta a kitörésig 45. február 11-ig.